Elhunyt 92 éves korában Barkó György színművész a Kolozsvári Állami Magyar Színház örökös tagja közölte a társulat közösségi oldalán. 92 éves korában elhunyt Barkó György színművész, a Kolozsvári Állami Magyar Színház örökös tagja. Eljátszott szerepeinek skálája rendkívül széles, a drámai alkotások karakterszerepeitől, a klasszikus és zenés végjáték figurákig egyéni színekkel dúsított, érzelmileg telített alakítások jellemezték színpadi jelenlétét, írja róla közleményében a társulat. Barkó György 1931. július 18-án született a Brassó megyei pürkerecen, 1950 és 1988 között volt a Kolozsvári Állami Magyar Színház tagja Harag György előadásainak vezető színésze. 1989-ben a Pécsi Nemzeti Színházhoz szerződött, amelynek 1995-ben történt nyugdíjba vonulásáig volt tagja. 2000 novemberében a Kolozsvári Állami Magyar Színház örökös tagjává választotta. A színház kedvelők többek között Sütő András egy Sár virágvasárnapja, Móricz Zsigmond nem élhetek muzsika nélkül, vagy William Shakespeare Hamlet című darabjában láthatták, színházi szerepei mellett több jelentős filmben is szerepet kapott, mint például a sátántangó, ábel az országban vagy a sorstalanság, munkásságát több díjal is elismerték.